Sziasztok, kellemes csütörtök estét mindenkinek. Megint megtréfált az OBS. Szia Genzó, szia Nevron, hello, hello. TXMix. Szóval megint duplán kellett újraindítani, mert nem óhajtotta elsőre rendesen megoldani a dolgokat, de hát most majd másodszor egyelőre jónak tűnik. Szóval, itt mi van most? Februári hivatalos stream ideje, mégpedig hát arról lesz szó, hogy hogyan lehet egyféle módon, illetve egyfajta módon fejleszteni a nódokat. Most itt konkrétan a comissionökről lesz szó, ami ugye elvileg azok a feladatok, amiket ki lehet tűzni a nódokban, és azokat meg lehet csinálni, és akkor abból fejlődik a nód. De nekem így van. Nekem múltkor úgy tűnt, hogy egy kicsit úgy módosítottak azon, hogy hogyan fejlődnek a nódok ugye az alap eredeti felálláshoz képest, de lehet, hogy most erről majd többet mondanak, és akkor kiderül, hogy jól értettem-e múltkor, vagy valamit félrehallottam. Mert ugye eredetileg úgy volt, hogy ha tehát elindulunk a játékban, és ahogy mászkálunk mindenfelé, az adott részen lévő nód csomópontok, amik ugye eredetileg először még nem látszódnak, valamennyire, vagy semennyire sem jó esetben. Nód. Fejlődnek, tehát kapnak ilyen passzív XP-t abból, amit a játékosok csinálnak, és akkor, amikor elérnek bizonyos szinteket, akkor ugye megjelenik a kis sátortábor, aztán a kis nagyobb tábor, minifalu, mit tudom én, kisváros, nagyváros, metropoli, stb. Nód. És múltkor, mintha az volt, ilyen félmondat volt, hogy ez a passzív dolog, ez megváltozott, de így pontosan nem értettem, hogy mivel kapcsolatban, mert szerintem félig dumáltam közben a szokásos módon. De szerintem most biztos ki fognak erre is térni, hogy akkor így most akkor mi van. Ha már a Node... Igen, sziasztól! Node 3 az sose lesz, az már sose lesz. Az már sosem lesz, szerintem. Úgyhogy ennyi. De mondom, ezek a comissionök, ezek ugye csak egyféle módja annak, hogy fejlődjön a nód. És ha jól emlékszem, akkor ezek voltak azok, amiket a polgármester jelöl ki. Azon a no? Hát ez nagyon tetszik. Azokon a bordokon lehet majd ezeket beszerezni, vagy pedig a comissionök azok, amiket lehet venni, nem tudom már így pontosan, de majd mindjárt kiderül. Az a helyzet, hogy mostanában annyi változás volt, hogy kicsit keverem már dolgokat. De majd szerintem megint át kell böngésztem a wikit, hogy így megnézzem, hogy mi a legutolsó változat bizonyos dolgokból, mert azért vannak változások közben. Úgyhogy meglátjuk. Hát videó lesz, az biztos, úgyhogy meglátjuk, hogy mit mutatnak. Még nem linkeltem be, nem csináltam vele timer, de csináltunk egy kifejezetten a játéknak dedikált szervert a magyar közösséghez. Ezt most mindjárt fogalmam sincs, hogy hova raktuk ki, de majd még bedobom. És megjött a cica, nyilván. Szia a cicó, gyere. Adok rá hangot. A hangok jók. Őket is hallani, meg engem is. Köszi. Szóval azt mondja, hogy nagyon... Na jó, ez hangos lesz. Igen, egy kicsit hangos volt így. Ó, most még hangosabb, te jó ég. Thank goodness we have an extra day this month, and we're doing our live stream on. Today's Leap Day, right? Is it Leap Day? I think it is Leap Day. Minden nap hallod a hangokat? Sajnos sokkal halkabb, mint... Na mindegy. Szóval azt mondják, hogy sűrű volt a hónap, és még plusz nap is van benne, és pont ezen a plusz napon tartják a streamet. Mostában egyébként leszóltak a péntekről. A csaj hang, de nem nálam, hanem alapbelt olyan halk a csaj. Szép volt, nem? Az a baj, hogyha hangosabbra teszem a csajt, akkor nyilván a Steven is sokkal hangosabb lesz, és megsüketülök. Badumcs. Na most ő is észrevette, hogy ő halk, ő meg hangos. Ja, múltkor is ez volt.
Mondjátok nekem, miért hold kék kontaktlencsét a csaj? Mindegy. Igen, kezd játszani rajta, hogy babája lesz, szerintem. És még hangosabb lettél. Halló, nem jó. Rossz az irány. Aha, hát nem kék a szeme, persze. Persze, kék kontaktlencse. Ma meg fogod rontani a csetet? Jó. Ja, hát jó, igen, hord. Igen, szóval ugye lesz a commissions preview, az ugye amiről az előbb beszéltünk, aztán a szokásos studio update, art update, meg a kérdések válaszok. No, de jó ez a szó, nem? És ugye egyre közeledünk, lassan vége van az első negyedévnek, és ugye a harmadik negyedévben jön az alfa 2, úgyhogy a YouTube-on kiemelt komment. Hello, Interpret Team. A kérdése az ellenfél látóterére vonatkozik az Open World-ben. Milyen messzire leszünk az ellenséges célpontoktól, mielőtt agresszívan lépnek fel ellenünk? Konkrétabban az lesz a helyzet, hogy a lények figyelnek minket, ahogy kinyírjuk a barátaikat mindenféle reakció nélkül, vagy pedig bosszút akarnak állni majd, és meg akarnak minket ölni ők is, vagy pedig el fognak futni ilyettükben. Ez ugye álmodozok, de hogy álmodozok, aztán belengedték, ha azt nem tartják, akkor megölik őket. És ilyen riot lesz, ott vannak lengetni fákjákat, meg vasvillákat az iroda előtt. Hát ugye ez úgy van, hogy ugye csomagot lehetett venni, amiben volt alfa 2 hozzáférés, illetve lehetett nyerni, meg majd lehet még nyerni kulcsokat mindenféle eventeken, meg content kreatorok is osztogatnak majd kulcsokat, remélhetőleg én is. Drukkoljatok, hogy bekerüljek a programba. És így lehet alfa 2, igen. Mert csomagok ugye már nincsenek, azt már megszüntették. Idén januárban. Most elfejtettük a kérdést. Ja, különböző moboknak különböző ilyen látóterük meg érzékenységük lesz. And then you might also have a rear perception radius that might represent kind of sound. And those perception types might even interact vannak olyanok, amiket látóterükbe kerülő dolgokra fognak reagálni, vannak amelyek a hangokra is, szóval az úgy érdekes. Agro range, igen. Na most aztán leesett a hangja. Nem jó. Ha mondj, mit mond. Nem jó. I just see things going in the chat going crazy. But anyways, as you interact with the world, you're most adtatok rá hangot, várj. Aztán majd, ha visszatér az előbbi hangereje, akkor leesek a székről. Meg megsüketülök. Szóval olyan agrorange-eket hoznak majd létre, ami izgalmas lesz. Azt mondja a csaj, hogy nem tudja, hogy mi történik a hanggal, de valami történik, az biztos, mert ő még halkabb, most minden halkabb. Próbálja rendbe hozni. Ja, majd ő azt mondja, hogy majd ő ad ki hangokat, hogyha játszani akar itt a hangerővel. Ja, nem telik egy normális mikrofon. Mondom én. You know, obviously, when we talk about enemy factions, it's not just how they interact. But I just have no idea why my mic is very quiet.
Okay. Nem baj, majd a got videó it. alatt megcsinálod, I mindegy. think that will just be, I will just be quieter, and I Ja. am uncertain as to Ez már nem how fog I can fix változni. that right It's now. okay. You can talk through me. You just tell me just tell me the topic you want Azt to talk mondja, majd ő about. I can do it great. közvetítő, You elmondja, just hogy tell mit me the akar, thing you és want to talk about, and I'm I'll confused. yeah, I don't I'll know if További. it's coming translate. through that way for them, but I think they can still hear me. It's just, it sounds Okay. weird. Got But it. anyways, I want to move on to the next thing just so we can keep things moving Yes. along. But thank you for that YouTube comment. We appreciate it. That's a good one. Igen, ugye ez volt a easy. We kiemelt already YouTube know the komment demand that we have in ebben a regards to hónapban. AI and whatnot. Dev The discussion next thing is topik a fórumon még mindig az e-sport feature-ökre vonatkozik, hogy milyen e-sport feature-eket tudunk elképzelni MMO-kban, hogy milyeneket láttunk már bárhol. Ha egyáltalán szükség van ilyenekre, vagy nincs. Are there any tools you'd like that would make competitive events easier for players to run? And again, I think that this made people think we were thinking Illetve, about hogy a this, játékosok but it's is more like, hey, if indíthatnak players ilyesmit, take things off and want to do hogyha e-sports-oriented adott things, esetben úgy we van wanna beállítva a support the játék. community. Wherever the community goes, Erre we van-e wanna find szükség, vagy people van-e who wanna support that. vagy And érdeklődés, vagy Ashes of ilyesmi. Creation is planned to be a competitive game. And so we just want to make sure that you all have the tools that you need in order to do the cool things that you want to do. And obviously we'll have some in-game run events, but we also Ugye lesznek want the nyilván players run their own events. Even if you're játékon not belüli online, eventek is, there amiket ugye are hivatalosan people who indítanak, open de to a bridge szeretnék, hogyha and they were lennének ilyen creating like a játékosok one-to-one által kreált dolgok is. battle, and we loved seeing that. Don't think it didn't go missed. We saw what you guys were Annyiban doing, az and we really első thought it pár was héten cool. jobb ér So we szervétel, just want to make sure you guys also have what igen. you need. Yeah, just to comment on this real quick, esports, because Yeah, go for it. as Szerintem ez az e-sport, ez nem jó kifejezés arra, amire I really gondolnak. like what esports represent, Gondolom right? én. Which is this idea Hát of nem kind konkrétan. of team-based performance and competition. What I would say as an MMO player is, esports tends to miss out on a core element that's unique to MMORPGs, which is progression. Azt mondja, az e-sportokból általában hiányzik az az elem, ami MMO-kban nagyon fontos, tehát a fejlődés. However, what I will say is that I have participated in some MMOs De játszott olyan MMO-kkal, amik csináltak ilyen szerverek közti versenyeket például, és ezek nagyon izgalmasak voltak, ahol mindegyik szerver a legjobbjait sorakoztatta fel, és ők versenyeztek ilyen aréna formátumban, vagy ilyen kastélyostrom verzióban, vagy bármi. Hát igen, ilyesmi. Tehát igazából az e-sportok alatt itt az ilyen csapatos versenyszerű eventeket értik. Nyilván. Nem konkrétan e-sportot. Tehát... Ugye nyilván vannak ellenzői, hogy mindenki ilyen, vannak olyanok, akik szeretnének ilyesmit. Még azon is vita, hogy milyen formában, szóval... Ósarén a PvP? Hát igen, például az. Hát igen, de konkrétan az nem e-sport, érted, de mégis valahol. Na, akkor jön a videó, ugye ezekről a comissionokról. So, let me give you guys a little bit of a preface here. Obviously, I'm going to be a broken record, as I usually am. Things are still a work in progress. Please keep that in mind as you are watching this video. And we are also going to launch this video at the same time on YouTube that we show it here on Twitch. So for those of you who want to see it in the 4K glory, the only agreement we're going to make with you is that you don't leave Twitch. You stay here, give your commentary. We want to see what you think about it. So chat in the Twitch channel. Elindítják a YouTube-on is a videót, hogyha valaki 4K-ban akarja nézni, de szeretnék, hogyha a Twitch-en csetelne, aki csetel. Hát ugye ezt nézik. Csak a 4K-s, mert ugye a Twitch lebutítja a videót nyilván, azt már sokszor mi is mondtuk, hogy azért ez nem így néz ki. Bejött, hogy no. Are essentially the start of that daisy chain of events.
These are very small, easily digestible. Szóval ezek a comissionök, ezek ilyen nagyon gyors, könnyen megcsinálható feladatok, amiket a világban járkálva meg lehet csinálni, de ha sokan csinálják, az nagy hatással van a világra, meg az is, ahogyan megcsinálják, és akkor ez ilyen dominószerű hatást csinál, ami különböző eventeket generál, azok meg különböző ilyen történeti szálakat nyitnak meg. Meg instákat nyitnak meg mindent, tehát igazából úgy néz ki, hogy ezekre építik az egész, hogy is hívják a fejlődést, amivel ugye megnyílnak a különböző dolgok. Ugye ez volt régen akkor ezt becsatornázták ebbe azt, hogy gyakorlatilag ugyanaz, ami volt eddig, csak most adtak neki egy nevet, meg egy keretrendszert. Ugye eddig, ahogy mondtam az elején, az volt, hogy ha csinálsz bármit a világban, az ugye azért ugye kapsz XP-t, és annak egy része megy a nódhoz, nem a tiédből, hanem annak egy bizonyos részét megkapja a nód is. Csak most ezt becsatornázták ezekbe a comissionokbe, ezek ilyen apró, feladatok, és akkor minél többen csinálják, annál gyorsabb nyilván. De hát úgyis mindjárt látjuk működés közben elvileg, aztán... Jézus Isten! Most megsikerültem. Ó, te jó ég! A fülem! Egy kb. 30 perces videó. Mint a New Worldben. Hú, azt már nem tudom, mik voltak, ott voltak ilyenek? Ja, voltak ott ilyenek, igen. Igen, hát remélem nem, mert azok unalmasak voltak. Ez még jobban hangzik, csak össze-visszaálltak. Hát igen. Annyiból jobb, de az... A New World-es az nem volt olyan jó. Figyelj, micsoda ház ez milyen típusú nód? Ez törpe nód? Milyen nód ez? Szóló, milyen nód ez? Törpe nód akkor. No, szóló? Szerint olyan nincs. Olyan nincs. Szerinted szóló? Törpe meg több kör lenne, de az a sárkány, az mi lehet? Az olyan törpés. Nem tudom. Na mindegy, ezt nem láttam. Csinálsz és lesz. 8 féle nód lehet. 8 fajhoz. Mármint úgy vizuálisan. Nézzük a trackert. Bring your report. Our glorious engineer Tyler is joining us as well. Tyler, how are you doing, buddy? Ember, azt mondod, de az a sárkány az ott ember? Absolutely, excited to have you too. So, we are starting. Mert az biztos, hogy nem a sivatagi ember. Ja, de várjál, ez még csak ilyen kicsi, nem tudom, tier 3-as talán? 2-es, 3-as nód, ez kicsi nód még. Ez még csak egy... Ciantik. Ez még csak egy kicsike nód. Ezen még nem is biztos, hogy rátszik rendesen, hogy milyen stílusú. Szóval mi a normál napi questelés egy nódnál a játékban? Ezt fogjuk látni elvileg most. De lesznek önök is, amik csoportosak. Aha, oké, ez eddig tök olyan, mint a New World-ben. Itt a board, ilyen commission board. Hát igen, ilyen hirdetőtábla. Aha, ez mondjuk egy olyan, mint a New World-ben. Oké, és ott többféle nehézségű van nyilván, a sima, meg a zöld, meg a kék. Igen, ó. Átvették a New World-ös szisztemet. Gondolod, hogy hogy orc nód lesz? Lehet. Nem rossz, csak... Nem rossz, csak... hogy is mondjam... Annyira nem izgalmas.
Értem, hogy be kell csatornázni az agyatlan XP ömlést jobbra-balra, de hát nem tudom. De ez totál olyan, mint a New World-ös rendszer eddig. We're here in the Riverlands. You're going to see UI, you're going to see VFX, you're going to see systems like this that are still in a very functional state. Hát az még később. Az még később lesz. A very pretty board here, and these kind of remind me about a little bit about cards almost. They feel like cards kind of. And there's some standardized information on here. I see level, I see some reward, I see some basic information about the egy kicsit furán fúj a szél. story of these commissions. And I also see some colors. Talk to me a little bit about the colors. Résztvevői, kill, oké, farkasülős, aztán Spire Pond, tudom, halakat kell szerezni, vagy mi ez, nem tudom. Locate, Kairos, Donant, Climb, ott be kell mászni valami toronyba. Ott meg kell ölni valami boss-t. Aztán gólemeket kell gyilkolászni, meg kioltani ilyen rituális tüzeket, meg legyőzni a minotaurusokat, meg megszerezni valami ellopott dolgokat. Hát, ja. Mindenféle van itt is, mindenféle ilyen felfedezős, meg gyilkolászós, ezt meg minden. And I can take a look at the map, I assume here, and go around Jól néz ki a minimap, mondjuk. Ugyanaz, igen, eddig. Hát az, igen, amit az előbb mondtam, hogy van gyűjtögetős, van ölős, van felfedezős. Eddig nagyjából ugyanaz, mint a New World-ös teljesen. Most azt nézem, hogy XP-t kap, meg pénzt kap. Hát akkor még nagyjából a jutalmak is ugyanazok, gondolom én. These are kind of bite-sized, digestible, easily let me grab and go, show some progress in the world. But igazából ezek ilyen gyorsan felvehető, gyorsan megcsinálható dolgok, idézőjelben gyorsan. És akkor itt ami a különbség a New World-höz képest, hogy itt ugye ezek becsatornázódnak az egész összrendszerbe. Ugye más feature-ök erre épülnek. Ez a New World az, hogy nincsenek nódok. The terrain kind of plan, place the car where possible, the Dragon Ball lineage. A renkályok egyre érdekesebbek egyébként. Ez baromi érdekes faj lesz. Bár mondjuk aztán ott vannak a Jinnek, ugye a vérunoknak ott vannak a Jin heritage, vagy a Jin örökség, úgyhogy az is érdekes. Többnek mit találnak ki, na figyeljünk, mert nem értem, hogy mit mondnak. Beledobálok megint. Speaking of events, I see I just had a pop-up here. A pale hornless minotaur is idling nearby and beckons. Ott feldőlt neki egy event, hogy egy ilyen szarvatlan minotaurus ott kering valahol. Ez egy side quest. Ami ugyanolyan, mint a commission, csak jobb. Oké. Know what you're getting with them. You go to a commission board and pick out your cars, what you want. But side quests, these are a variety of quests with a variety of objectives that exist in the actual world itself. Levágták a szarvát, szegény. They can be hidden in various ways, and so Tényleg sokkal szebb, mint az alfa 1-ben volt, igen, ez nagyon jól néz ki. Mondjuk egyébként az nyilván az egész világ sokkal szebb, mint az alfa 1-ben volt. Bár az sem volt ronda. Jó, hogy nincs jelentőség, hogy ki előtt áll nézetből. Hát igen, az egy kicsit el lett szúrva. De cuki! De várjál, emlékeztek melyikben volt? A vedőrös videóban nem így néztek ki a minotaurusok. Szerintem ezen változtattak. Ja, várjál, ez egy másik törzs. Oké. Máshogy is néz ki. Vagy vele lehet beszélni, mert több barátságos. Ja, hogy száműzték, aha. Watch yourself, godling. Okay. My kith lurk nearby, and they shall brook no intrusion. Ez nem voice acting, ez a Steven felolvasta a szöveget hülye hangon. Ha valakinek esetleg nem esett volna. I love it. I love it. It is so cool. You can handle it. No, the writing is impeccable. It's impeccable. Nem ilyen cuki ez a minotaurus. Okay, let's talk to him. Why is he standing here?
Okay, so he's trying to deliver some Szóval poultice elmentél to his brother, commission csinálni, but he's és forbidden útközben to találkoztál see. ezzel a fickóval. És akkor ő ad neked egy Okay, let's see if I sidequestet, can ami take it over there. kapcsolódik a he's too weak to commissionhöz, fight. de That's a jobb. good thing to say about your brother. Vagy legalábbis van valami érdekesebb sztori része, vagy bármi. Those his limitations, you know. Kapott Okay, so egy I've received a Minotaurus Minotaur pultiszt. And I Mi? see here I have some rewards just to deliver És this. akkor ezeket kapja érte. That includes some dull Ja, hogy le gloves, kell szállítani ezt a experience, cuccot. and some cheap coin. Aha. So side quests can give a variety of rewards. They're bespoke for the side quest itself. So Hát ezek a sidequestek, ezek olyan dolgok, amiket így a commission csinálása, vagy elvégzése mellett meg tudsz csinálni, és ad plusz jutalmat, meg más jutalmat, mint a maga a commissionnek hasonlók, vagy szerezhetsz belőle mindenféle dolgokat. And just like any of our spawning systems, Borzalmas, hogy a Twitch like what Tyler was getting at with the commission board, gyilkolja a videónak a minőségét, they all borzalmas. are reading world states to determine what Megszámolom a pixeleket is mindjárt. allowed to spawn and where it should spawn and things like that. So Milyen different buffja van side vajon? quests can appear Milyen depending buff on az a world state as well. 3-as buff? Okay, Ez vajon very mit cool. jelent? All right, I Olyan see here I tudni. have Most majdnem odavittem az Sky egeremet, de Maho, hát hogy kúzzad el, úgyse lát. or Yes, Grow that is who you should be delivering your poultice to. And Hogy neki also they kellett have elhozni a a little quest for me cuccot. as well. Ja, az a I testvére. have brought a Ah, poultice from your brother. milyen jó páncélja van. See here. Yes, I'll accept that reward. Very nice. Oh, Akkor most ő ad folytatást. they're stretching. Ja, hogy, mert hogy szerinte nem érdemelte meg a testvére, hogy száműzzék. És meg akarja bosszulni a dolgot. Valakit meg akar öletni. Exactly. And the Nem, csak látszik, hogy szétdobja a Twitch a videót. Hát, hogyha utána megnézed, hogy most is tudod nézni a YouTube-on, ott 4K-ban azért húha. Meg látszik, hogy szét van cseszve az egész. A Twitch miatt. Hát most nem tud nagyobbat, mint 1080p, de majd Okay, cool. And I also see talán this egyszer. is obviously thematic, right? It relates to kind of our progression of itemization. Ja, I see és this látod itt person már, has a tehát hogyha recipe folytatod ezt for a mellékquest Stormcaller's line-t, axe. akkor itt már He kapsz is receptet, tehát also itt már jobb talking jutalmakat about is an event kapsz. that relates to some type Ez of, például egy it looks like fejszer recept storm lesz, beneath hogyha the stone megcsinálod. shadows, perhaps? És egy ilyen kék fejszét lehet belőle csinálni. So that event is not currently happening, but you can provoke that event basically by working on your commission to slay Minotaur. That will draw out their leader, whose name is Yuna. But it's Aha, és sort of ugye incumbent upon you ez and other arra players to vonatkozik, például ez a konkrét mellékquest, provoke that event. hogy meg kell ölni a Minotaurusok Okay, so- vezetőjét, aki so száműzte a provocation testvérét means ennek a essentially I need to fickónak. kill 10 Viszont ugye az most jelenleg még nem aktív, mert nincs itt a főnök, az csak akkor jön elő, hogyha például megcsinálod azt a commissiont, And that's just for your ami commission. azt The activity akarja, map is hogy actually a írtsd ki a separate Minotaurusokat. tally, a separate counter Akkor to előjön a get főnök, down és akkor meg tud for csinálni a those mellékquestet is live streams. nyilván. It's just you here, Hát but így kapcsolódik hozzá, other players gyakorlatilag. that grab that commission from Például ez you most might egy be here konkrét as well esetben. helping, and that would progress that counter a lot more rapidly. Azt, ez milyen skill? Jó, ezek izék. Mondom, milyen skill ez, aztán madarak. Gosh, this guy summoned a bunch of Csű, birds. csű, Ah, ilyen már summoner. Oda nézd, X-Mix, láttad? Láttad? X-Mix megidézett az NPC summoner megidézett madarakat. Correct. 4-et vagy 5-öt egyszerre, és azok And the War Team's done támadtak. a Láttad? very, very good job with Hát, hogy így fog the, működni a summoner is. like setting up the encounters here and the points of interest, I think. Láttad? are Láttad? Working great, and they feel great. Csibéket to akkor... play through. The encounters are difficult if you're not careful. Hát zöld csirke volt, If you're ennyi, calling multiple tessék. mobs, Az most who jó. would do such a thing, I but know, my god, Ott is van ilyen zöld turki, ugyanolyan színű, mint a madarak voltak. Csú. Egyébként milyen karakterről játszik? Várjál, varázslóval azt hiszem, vagy? De, azt hiszem varázsló. It was beautiful. Harry Potter, tyú. Go away. Itt a varázslózik. Csíke. Ó, No. ez is át lett dolgozva az effektje. És nem olyan Oh god. túl csili-vili. Oh my god, Jól néz no, ki. no, no. not even his final form. Biztos, hogy így akart idejönni. Let's sleep the other guy. Mint alfa egyben az a goblin falu úristen, hát ott bemegyek, hogy jó, oké, aztán úgy That work. A quick release there. kitessékeltek, hogy csak úgy I might need to csattan. use some potions. Meg kellett várnom, míg jön valaki. Yeah, the berserkers Arra are jön really valaki, tough. aztán hárman mentünk be, de még úgyis eladjabúgyáltak minket szerintem. Úgyis hát... Okay. Ja, hát... Put some ice down in front of him.
Nem tudom, hogy tette magára I'm valamit, out of mana. Oh no. de nem biztos, hogy kifogyott a manából God. például. Na, mindjárt Totally out of legyalulják. mana. Dodge, Joy, hát halló, Dodge, nincsen Dodge. Adventuring by yourself in Vera. Remélem lesz majd benne dupla mozgás gombos Dodge, mert az jó. Oké, kiutott a range-ből. Micsoda, lehet sebezni, hogyha már visszamegy az agróból? Hát, az úgy érdekes. Jaj, erre úgy vissza kell majd szokni, hogy leülsz és gyorsabban visszajön a HP-d. Ettől úgy elszoktam komolyan. Nem. Yeah, that is. I mean, obviously these help to kind of, move player traffic throughout the world because, as we said, nodes act as a hub, and one of the ways they direct player traffic is obviously through the Aha, szóval ezek a comissionök ezek arra is szolgálnak, hogy így becsatornázzák meg irányítsák bizonyos fokig a játékosok mozgását ugye a területeken, mert amit ugye Szól is mondott az elején, hogyha agyatlanul mászkálsz jobbra-balra, aztán csak gyilkolászol, meg farmolod a mobokat, az nem igazán biztos, hogy úgy működik, ahogy úgy kellene. Ezzel meg így nagyjából egy bizonyos fokig be tudják csatornázni, hogy hol dolgoznak a játékosok, meg honnan szedi a node az XP-t, meg hogyan bontakoznak ki a különböző eventek egymásból következve. Majd papeszel is nem kell. Hát szerintem annak is kell. Nem tudom, hogy... Nem csak az mostanában már nem divat, hogy leülsz és akkor úgy nő az XP gyorsabban, vagy HP-t gyorsabban vissza. Régen volt divat. All of this stuff does all play together and creates a very nice loop to like unlocking the bigger, more complicated. És akkor ugye minél több játékos csinálja egyszerre dolgokat, ugye annál inkább így egybeépülnek, és ugye unlockolódnak a nagyobb dolgok, amik jönnek a továbbiakban. Azon a környéken, ahol vannak, ugye a node környékén a dolgok, insták, meg minden, stb. As you level your node, and that begins more story arcs, even more content related to those stories as they progress in real time, become available. How many do I have so far? Ajánban még úgy van, igen? Hát lehet, hogy abban úgy, nem tudom már melyikben volt úgy az a baj. Tudom, hogy nem, nem friss volt. Sufficiently agitated the Minotaur and they've brought out their leader. Oké, most elég Minotaurust megölt ahhoz, hogy kijön a leader. És igaz eső. Oh, very cool. És hozta magával a vihart. Ez mi? Doubly so, because since you instigated this event, which changed the weather, ki van takarva? Mi lehet az? You could potentially be spawning. Mi volt az vajon, amit kitakartak? Na mindegy, szóval megjött az esővel, meg viharral a főnök. Potik lesznek persze, de ki az a hülye, aki non-combat izére elhasználja a potiát? Most nagyobb a szél, esik az eső. És villámlik. Villámlik. Ja, és hogyha eltalál a villám, az fájni fog. And shake things up. It can also help too if you can kite enemies into the lightning strikes or whatever. De ugye ezt ki is lehet használni, tehát például kite-olod a mobot és akkor beleviszed a villámba, akkor nyilván őt is sebzesz. Hát attól függ, mennyire lesz olcsó, de... Nem tudom. Nagyobbak biztos nem annyira. Like we can see that from quite far away, which would, if players weren't already here for the purposes of the commissions, they might be tempted by the event as well. We can invite you into our party here. Tehát ugye ezekben az ilyen eventekben, amiket ugye gyakorlatilag betriggerelt a commission megcsinálásával, ezekben mások is be tudnak kapcsolódni nyilván, hogyha éppen ott vannak. Where's Tony? We need Tony. He's right here. Oh no, wait, where is he? I'm here. Gyakorlatilag a commissionből lett egy event. Mármint ez a boss fight. Dőlt a fa. Majd kivágták a fát. Looks like Una died to the lightning. Oh my god, seriously?
Botta vagy kajdos? Nem tudom. All right, Azt let's nem do tudom. this. Leroy, let's go. Azt nem Kill 'em. tudom. Melyik a főnök? Aha. Hát ez egyik se. Ezek csak még ilyen Alright, kis so these are izék, the addok. Stormweavers that he was trying to kill. I see this guy over here. I will call the lightning. Ez a pajzsik I van. have a Melyik hol a healer, főnök? that's nice. Nincs itt még szerint. I got your back. Ja, lett egy healer. Oh, I need to get my back. Oh no, wait. You just guide them into the lighting. Oh, there's a supply chest. Good. Oh no. Oh no, What is you that? two are going down. Wait, let me sleep him. Let me sleep him. I'm gonna sleep him. Négyen vannak Okay. el. All right, hold on. He's asleep. Let's see if Ő we meg can még get some hárman. lightning. We need some lightning. Ja, most Someone villámra will vált. remember that as well. Ott a villám, Ah. tessék. I'm ashes and ashes, so. Egy kettő Oh, meghaltak. maybe we can get you res up. Hold on, I was the healer. I'm gonna keep him slept while you guys come back. Wait for it. Sleeping The again. Stormweavers are pretty hard to move. Yeah, they are. Oh, you know what we should need to show off as well that we didn't show off last time? Oh, here we go. Oh! Ups! Oh my gosh! Hát ez, Somebody res izé, me! kicsi, hogy hívják, Somebody get back here and amúvá res me. vált. Oh, there he goes! He just got hit! Adták, hogy veszélyes a villám. Oh no, okay, I got 45 seconds before I gotta release. Nope. That was I you. got you. That was coming? Oh, sweet. Ups, ups. Yes! Ó, de jól néz ki a revive effect. Oh, nice. Okay, alright, very cool, very cool. Let me grab some of my stuff. Great. I'll grab some of your stuff as well. Oh. Ennyi a másiknak a Thank tudja. you. Porrá We lettünk, actually hát get the porrá supply lettek, chest. igen, aztán most van élet, mint a So Phoenix this is just ugye. the reward for participating in the event. So even people that didn't have the De milyen side jó volt quest az to do effektje. the event could still get rewards from participating. Ja, sikerült az even, de hol volt itt a főnök pálya? Itt Oh, nem okay, volt that's főnök. cool. That's awesome. Vagy de? And again, guys, this is Nem all láttam, work de in mindegy. progress still, right? This is a very functional implementation currently of the system, and there will be additional controls. Ja, és megint where elmondja you can, nyilván, amit elmondott előtte split is, raid, meg mindig elmond, hogy, essentially each person can interact with the supply hogy itt chest minden and get their work in reward progress, from the tehát event. ugyebár semmi sem a végleges verzió, bla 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 bla. Yep. Look out. Oh god. Ezt mindig elmondják. Ó, megjöttek a vérnyulak, tessék. Oh no, not the rabbits. Oh, let me kill these guys real quick. I'm gonna sleep that battle priest while you guys murder the rabbits. They're gone. Okay. There we go. Ja, hogy Alright, visszapoppoltak now, a we minotaurusok. cleared Oké. this little portion, but obviously the weather is still active, and Yep. that's because the zone has changed kind of to the activity that we have presented here. Ja, megcsinálták az eventet, de még mindig So that megmaradt az means there's eső, no mert hogy opportunity to megváltozott a get a- zóna no attól, amit opportunity csináltak. available for you. We can leave you to Ugye ezek a carry on Stormweaverek, turning your amik itt voltak, ezek Yeah, it így was an behívták a honor, vihart, és az itt is maradt, az, Yeah, akkor is, hogyha azok Just meghaltak. glad to be here. Glad- Hát így gyakorlatilag thanks for a, the carry, Steven. a commission meg az abból eredő Absolutely. event az így megváltoztatta az adott zónának a kondícióit. Sudden Scholar has also spawned. Oh, and I see the, Oh, I jött see the még event egy is still valami. going there. That's cool. That is just to collect the rewards, yeah. Let me go over to this Sudden Scholar. Where is that at? So talk to me a little bit about this weather system, right? That's pretty cool that we had the environmental hazards that spawned, and that doesn't just pertain to the event, right? These types of weather systems, they can kind of be anywhere in the world. Yes, so just like regular weather, they can also just spawn based on a number of like variables in the environment, like precipitation, things like Ugye that. ilyen viharok, meg ilyesmik, más dolgok, So you amik can veszélyesek get lehetnek, weather azok naturally, but, bárhol players can also előfordulhatnak affect it too, and különböző it can be more than just the weather, like dolgok there's, hatására. Vagy akár storms csak in különböző cycles that időjárási can do dolgok things like hatására, így az placing an eternal amik night in valamiképpen an area, előfordulnak. change the seasons and things like that. They can be quite stark.
Sőt, van olyan, ami például akár And all those things are, megváltoztatja az like I mentioned éjszakot is before, egy bizonyos create new területen. and different Hogy opportunities hasonló, for szóval egész erősek is tudnak what lenni. types of content you might find. Meg ugye ez is befolyásolja azt, hogy milyen erőforrásokat találsz, meg milyen contentet találsz azon a területen adott esetben, szóval ugye minden hat mindenre elvileg. Ugye azt múltkor mutatták egy pár hónapja a gyűjtögetős streamben, amikor a gyűjtögetést mutatták, hogy ugye télen más lehet találni meg, mint nappal, vagy nyáron más lehet találni, mint télen, és hasonlóan. This area, the Minotaurs as a faction, and kind of what you know, how the spawners can kind of change around the world to represent that player activity. Yeah, it's especially prevalent with the Minotaur, who are nomadic. These Minotaur in particular are interested in like spiritual sites, so sites that have to do with like funerary rites and things like that of ancient A aliens. Minotaurusok azok nomádok, és különböző That ties a lot into the story of this ilyen, POI, which is hát called idézőjelben Time szent helyek között vándorolnak. All Ugye that ez stuff is gets developed in other side bele quests and, kapcsolódik a and sztoriba. historics potentially. Tényleg máshol nap, azt mondta? Can come around because, Igen, like you mentioned before, nálam. these aren't just necessarily Minotaur all the time. There are Jó, other things that can igen, be happening tényleg here, máshol, mint nappal. depending on the state of the world. Got it. that And can I see, provide I other see, aspects I of see the story. Luna here, for example. She spawned as a side quest because this rain event occurred. Na, ő például azért jelent meg ez az Yes, she was NPC, one mert of esik az the eső. Side quests that are attached to the rain state. Egy ilyen vihar van, és Very akkor ő cool. megjelent This egy is to ilyen defeat some mycelium különböző, along the Lonely hogy Oak Creek, hogy hívják, which I egy assume másik is up questtel. ahead. Itt például gombákat It's, kell legyőzni. right around the corner there from you. Oh, okay, very cool. All right, let's take a look. I love the stormy effect. I think obviously players have seen our Adni kell neki egy kabátot. season system in place, but we Gomba haven't really kabátot. seen a bit more of the weather events, and this looks great. I think Todd did a great job on the kind of rain effect here. Sounds good. I love Ja, egyébként az eső hangja tök jó, amennyire lehet hallani. Yeah, the sound and environment really shine in this game. I really love the work that they're doing on it. So if you follow the river south, because you do still have that commission that you picked up very early on to go to the Oakenbane Overlook, which is not too far from where you are. It's just south of you a little ways. And that is kind of, you wanted to check out Oakenbane anyways, and that will take you to a Hát really ez nem olyan nice place gomba, to ott vannak a gombák, take a look at tessék. it. Azokat kell legyőzni, vagy eltüntetni onnan. I noticed you noticed you forgot to turn in your unit quest. That's okay. Which one? Did you turn in your Stormcaller quest? Gomba támadás. Egyik ezek a gombák már itt voltak az alfa nullában is. Jó, nem teljesen ilyenek, de hasonló. I'm sorry, I can do that. I just want to make sure that you get your quest rewards. You know. All right, let me grab it. You can give Steven a little Sherpa. Actually, you know what? I can probably let me just run back there real quick. I'm on my way. Or actually, can I complete it from here? Ezt a részt Side megcsináltad? quests, no. Okay, cool, that's a great point. Commissions you can't. Yeah. Side quests have to go back to either the place that the commission was or the side quest was given, or also Oda néz. potentially. Az összes, oda néz, ott idézi a madarakat megint. De volt egy megidézett farkasa is, itt a megidézett cuccok ilyen zöldes, áttetszőek? Ezek szerint? Vagy csak itt ez van most így konkrétan. Nyikorognak a gombák. A gombák nyikorognak, nem tudtad? Not all the time, but that's one of the intents. És azon gondolkodom, hogy mennyire reprezentálja ennek az NPC summonernek a működése, majd a summoner classnak a I'm going back to működését. Maho, that's right? Yeah. A vajon? Let's see, where Ugye is abban Maho? semmit nem He látunk is- még. Right there on your left. Madárhadsereg az. Nem csirkék, de madarak. De ott volt egy jó pár, nem tudom, 5-6 volt, mennyi? 6-7? Nem tudom, jó sok volt. Yuna is dead. De hol volt a Yuna? Melyik volt a Yuna? Yes. Na that is mindegy, very biztos. true. He did put up a little bit of a fight, but the És weather akkor ezek actually was to a his detriment jutalmak. as well. Aha. Yeah. Okay, cool. So I'm gonna get the Stormcaller's recipe. Ja, Additional az a Minotaur picnic, which fejszer, is meg még egy obviously, ilyen a rare material component that's probably used. Minotaurus It is specifically pigment. for crafting Minotaur objects. Egy ilyen craft Nice, alapanyag. awesome. Okay. So these different factions
hold unique rewards that are delivered both through the questing as well as drop tables for the Minotaurs and other, you know, local environments that contribute directly to crafting those types of items. Yeah, the Minotaur pigments are actually pretty rare, so we just got a little bit lucky there, but the side quests are a nice way to get a guaranteed little injection of them. Ja, hogy ez például olyan alapanyag, ami elég ritka, de mondjuk ez a sidequest Yeah, például there's ilyen stuff like garantált factions, hozzáférési especially ones that have, mód. Amit nem tudom, ez mennyire lesz like ismételhető a set of például. crafting sets and things like that. Cool. Very Azt ki cool. tudja. Alright, I am headed back this way, I believe. Is that right? Yep. Or did I... De most nem talál vissza a nódba. You need to make your way back toward that. I think you can get there just straight from the way you were going, but Oh, okay, cool. I'll go back this way. you have the mycelium kills? I can't see Let here. me see here. Megölte a gombákat? Nem. Még csak egy I 8. don't think you have them yet. 1/8. I don't think so. Ott Although I see vannak a some gombák. myceliums down here now. De jól néz ki a mini térkép. Hú. I mentioned just because the overlook was fairly close to where you És just hát were. az a rendes térkép volt, gondolom. Yeah, it's that very last objective Ahogy you have in your kicsinyítve. tracker. Oh my gosh. Na mindjárt kinyek a gombák, tessék már, alig van HP-ja. Yeah, the NPC teams, like, I think they've done just an incredible job lately with the fights. I feel like the Csipognak a encounters are kis getting very, gombák. very fun and dynamic and varied. Csip. Absolutely. They're getting very close. Very good, actually challenging, right? Az Now that nagyobban we're voltak ilyen gombák, nem? having good X-Mix. representative kind of progression vannak. within the A2 world. Oh, that Szerintem. was disappeared. Hasonló. And it was attached to his parent that you destroyed. Okay, let me Ennyi see if I can find 2/8. these guys. Aha. I'm getting some type Akkor of egy ilyen csapat, injury. egy May actually Egy they izé will poison you. vonás, hogy sit megvan. down here. Ja, ugye vannak. Nope, not gonna sit down there. Milyen izé, hogy hívják? Move forward. Csak vizes a haja, Probably vagy not gonna pedig sit ilyen down there magnetós either. sisakja van? Észint, Oh, jó, no, olyan we're kis doing kisebbek. the old traineroo. get I don't know. I going too can't. far I'm this pot way. committed. I am pot committed. It's happening. Nem tudom, az ki volt? It is happening. Where do I need to go? to turn around. Turn You are around. going- Okay. All right. All The right. overlook Jaj, is futás. like Elindult on a those rossz. ruins, just to your Oh. right. To the right, up there. Yeah, that's the top of the room, so go left here. Oh and there's the path is to your no! left. No! Stephen, no! What are we Behúz doing? minden. Oh jé. Break left. Okay. Go up the I'm stream. gonna to go your up left. Oda be, hát én Oh, nem God. mennék be annyira. Oh my God! Ó, mimik! Oh! Are you doing this? No, I'm not. I'm really not. I'm really not. I swear. Oh my I gosh. swear. I'm just Oh, trying to mimik. run. Okay, and to the right I'm here. just trying to. Here, let me put some. Elrapta a lábát majdnem. Okay. Up I here. didn't know we were gonna see a mimic. I did not know we were gonna see a mimic either. Holy smokes! Most már mindent behúzott, ami ott volt. De szerintem az a questja, hogy mindent behúzzon, vagy nem tudom. Can I go to the Okay, right? the overlook, Mondjuk azt nagyon the jól overlook is csinálja. to your right. I don't know if it's safe to even Jézusom, go már up there ott if it's jön a main mimik. facing. Hold on. Ott csápol. Hold on. Let me just see if I can sleep them. A mimik. Oh, okay, they're Az fleeing. elment. Mimik nem akad, ám? I wonder if I can kill this thing. Oh no. Definitely cannot kill that Azt thing. a mindenit. Most visszafelé megy ma megint. Yeah, it's level Hello, 20. hello. Okay, they're fleeing. They're fleeing. They're fleeing. Visszamentek. Oh, okay. We did it! And Good we did job. it! Thank you! Somehow. Amazing. Amazing. You did use Ó, mennyi HP-ja van a izének, mimiknek, azt a Oh mindenit. my god. Okay. 10-es Up szintű. the, Beakadt a kis so, gomba, az so the lehet. overlook is up on top of these ruins here. Yeah, you can climb right up the ruins. Ja, hogy felmászik, Okay. hogy körbenézzen? This is Vagy valami ilyesmi. for the Oakenbane Overlook. Got it. Ja igen, az a másik, Okay, this is also a little bit of commission, hogy business gondolom az a area. felfedezős, hogy Ja. körül kell ott néznie, hogy ott volt valami. Let's go. Oh, Neki kell ezt there's a takarítani, az is ladder. lehet. There's a little watch Yeah. dude. Jeremy made sure that it's pretty hard to sneak around through here. Okay. Ja, itt annyira nem lehet lopakodni. Úgy csinálták meg. Let's just see. Oh god. Hát nem biztos, hogy egy varázslóval kellett volna Nice. ide jönnie, de így egyedül, de hát mindegy. Nem baj. Oh god. Oh god. Oh, Oh Oops. no. Guys, everybody look away. Oh, Eyemuffs. no. Eyemuffs. Most jön a cheat. And we're good. We're good. Let me just pick up all these things that I died with. And that's good. And I normally don't want to do that, but I am trying to just
I didn't know that guy was gonna spin to win right as I was trying to pass him. Jaj, nem kell magyarázkodni, kinyírtak That's ennyi. a berserker for you. Azt mondja, nem tudtam, hogy éppen azt tervezi csinálni, amit csináld, amikor el akarok mellette menni. Ah, persze. And he's gonna probably get some temp health, as usual. There's the temp health. Na most le van fogyasztva. Annyira nem. Got At him. least he spun to one that time and it didn't work out for him. Yeah. That was a nice shatter. Look at that. Yeah. That was a that was nice great. shatter. Thank you. Thank you, Tyler. Se hallok. I appreciate the additional support there. Right now, the stream is most definitely roasting me. Azt mondja, most már biztos az egész nézőközönség rajta vihorászik. Na jó, egyébként annyira nem volt epikus csata. Hány ember vehetik, hogy azt a küldit? Hát ez commission, tehát ez bárki. Hát ha úgy működik, mint a New World-ben, akkor bárki. Oké, megvan a... Oké, és most level up-ol a node, mert megcsinálta a commission-t, és... Oh my god, what is this? Ez meg egy story So yeah, arc-ja. when nodes level up, they will create new content, new story arcs will start. And story Ugye arcs are level very up-olt a big, node, és akkor ugye ezzel like, új... big area-changing things that can happen. új story szál jár, nyilván. Like we saw with Carfin. Hogy This most is one így Carfin alakul, baby. látod? Ó, de ezt elfog... Oh my gosh, that is cool. Na ezt még nem láttuk egyébként, I hogy wanna go így down nő there a and check it node. out. Ugye az alfa egyben volt, akkor benn voltál... Ó, ez most It'd be komoly, most legurik. Még nem végzett. Most be akarod menni? Oh, okay, I made- Amikor az alfa egyben volt ugye level up a node-nál, akkor, és bent voltál, akkor kiteleportált, és akkor úgy... Hát valami történt, aztán akkor utána ott volt a level up-olt node, de nem volt, jól nézett ki ez a füst. Ott a node. Az előbb is ott volt, csak egy szinte kisebb, most meg nagyobb. De figyelj, a solo, ez tényleg egy rankai node lesz, azt a rohadt. Ez tudja, hogy nem ember node, meg nem is elf. Hogy ez csak ilyen, ez szerintem ez rankai node lesz. De menő, ilyet még nem is láttunk. I love it. De This nem, looks nem, great. nem fogja Well, megmutatni this was szerintem. quite a presentation. Obviously, Ja, nem. it was really enjoyable to kind of go through, A you know, izé, commissions and give the Magnetó community an sisakos insight to varázsló. Alpha 2, kind of what their daily activities are going to include, but more importantly, how those Oké, akkor commissions összefoglalva. Ennek a dolognak az a lényege, change the hogy state of the world around you, a kick off these partalan almost domino-like effects össze-vissza with regards rohangálást to és events and side mobilést, meg quests and mindent story arcs becsatornázták where you ilyen constantly see a changing world around you. That úgymond is really irányított the promise of Ashes. questekbe, And as questecskékbe. the world changes, you're a part of Ezek lennek a building commissionok, what's amiket to come felveszünk next. arról a tábláról, So, és azokat becsatornázták Tyler, a, thank you very much for joining me, and a thank you világ for all the hard work fejlődésébe, meg you've az been doing. It's eventek, meg paying off, and a it's looking content really, really megjelenésébe. Gyakorlatilag. Thanks for having us. It's great to show. Ahogy mondjuk, Yeah, thank you okos. so much. fun. Absolutely. And everyone, I'll see you guys back on stream real soon. Bye, everybody. Bye. Mint a New... Hát nem. Technikailag, mint a New World-ben az eleje, de a New World-ben nincs ilyen, hogy az eventek meg a story abból lesz elérhető. Tehát az önmaga a technikai része a commissionnek az, hogy felveszed a tábláról és megcsináld és kapsz érte jutalmat, az olyan, mint a New World-ben, de a többi része annak nyoma sincs a New World-ben, szóval. Ez rendesen tovább van fejlesztve, így csak az alapja ugyanaz. Alapja az ugyanaz, az teljesen az, de ez jelentősen összetettebb, meg többet tartalmaz, mint ott. Ott megcsinálod leadott csá, vársz, hogy újra megjelenjen valami, megcsinálod leadott csá. Add róla le, azaz. Becsatornázták a rómaiak, igen. Nyitnak nekünk a rómaiak. Csatornát. Becsatornázott comissionöket. Currently, the limit is set to 20. You can have 20 active. Összesen jelenleg 20 aktív ilyen commissionünk lehet most. Ja, hát ez ott is volt limit, a New World-ben is van limit, tehát nem lehet fel 800-at aztán izé. De az 20 az elég sok, szóval. De hát nyilván ezt is majd tesztelik, hogy hogyan működik a rendszer sok játékossal, meg stb.
How often are they Iskolák deleting spots to közbiztonságot, make room for others, vízvezetéket, right? Those are things that we're going to want to watch and we're going to want to tune. But the idea of commissions is that they should be vízvezetéket. relatively easy and quick Tehát alapvetően ugye questions that ezeknek people tényleg az a are lényege, doing, hogy again, ilyen to help seed kisebb the feladatok, world. amiket gyorsabban Yeah, meg lehet, and gyorsan meg lehet as you csinálni, noticed, és Steven akkor ugye a is able to side-questekből, meg complete a those in the world. So zárlókból once you complete them, dolgokból you can lesz actually open it a up, get your reward right there. lesz It's very az different új than what you saw content with the side quest or a regular big kialakulása. story arc quest. There were a lot of people asking about Yes. story arcs. Yes, we have huge story arcs that are much bigger, broader Igen, ones, kérjük a but those are story very arcokat, different and you're going lore-t, to specific 1000-re, areas, látszott, csak NPCs, fogják mondani things of that előtte. sort. Yeah, and just to be clear, when we Lore-t talk akarunk, about that 20 lore, quests, that's for commissions lore. specifically. That Yeah. does not bleed into side quests or into story arcs. You know, those are other Felvett systems commission of mindenki questing végigérti, vagy az új that szintű node are új unique to commission halmaz themselves. jelent, és hogy nem The üzletem. next question we have here is, can Ez egy jó commissions be kérdés. shared Ez with egy jó friends? kérdés. If I have one, can I just quickly share it Ez with egy a nagyon jó friend? I think that kérdés. goes for any quest. What are the sharing, what is the Szerintem shareability access for questing? Yeah, you know, this is actually a very good point azt of veszik feedback alapul, hogy a for the New-Worldben community úgy to volt, talk hogyha about what you miközben like neked or vannak dislike commissionjeid, about de sharing. mondjuk az adott városról Currently, it felveted, is az gazdát implemented in such a cserél, way where tehát you másik can share these quests with frakciója friends lesz, that akkor azok elvesztek, vagy pedig excuse me, that you're in a party vagy with. pedig But megvártad, amíg there has újra been some visszaszerzi a discussion te on the frakciód, vagy design ahol team igen, about tehát a tiédet sharing. tudod felvenni. Na most itt viszont ugye a And, you node know, nem the fog idea is visszafejlődni, kivéve hogyha mondjuk it's meg great to be in a ostromolják party. We want to a incentivize people parent to be node-ját, és social az with egész one another. visszafejlődik. And Szóval part of ez egy that jó kérdés. Én social azt mondom, hogy el aspect fog is being able to tűnni, de share, majd you meglátjuk. know, what Ezt gondolom adventure you're tesztelve on. lesz. People like sharing their quests, but not their cookies, apparently. That's what's De ezt akár be is írhatnád It seems like an overwhelming number so far, but be sure to go into the dev forums discussion-es and chat topic with majd, us. ami We do lesz. have a Vagy feedback pedig thread a up there. YouTube-os We'll videó talk a alá. little bit more about that Simán. as well. Ez egy tök jó kérdés. Our next question is, and I guess if the commissions are shareable, what about regular side quests or story arc quests? What is the stance Ja, ugye on a that? commissionokat meg is lehet osztani. Currently, És mi a helyzet the a idea is that all mellékquestekkel? questing is shareable, right? Minden, So you're jelenleg able az to az share alapfelállás, these hogy things, but that's minden something questet that meg might lehet be tuned, osztani. obviously, De as ez you majd kind lehet, of hogy watch később players változik, test it de out. All right. majd And then, az alfa can 2-ben kiderül. players kill important quest NPCs? I believe we've answered this before. Lehet, but, vagy nem, people vagy meglátjuk. people really wanted you to kill the Minotaur for some reason. The quest giver. The quest giver? No, no, the quest giver is not killable, right? When Ja, a questot nem lehet when megölni, there is an az jó. ability to kill an NPC, there should be a good reason for killing that NPC. And denying Hogyha content to van egy other players NPC, amit is meg not lehet ölni, akkor necessarily annak a jó good oka van, hogy meg reason. lehet ölni. So the quest Tehát giver olyan nincs, hogy themselves are not killable. We may hogy have some a story arcs questot down the megölöd, line és where akkor you're senki killing más nem some tudja well-known felvenni ezt a NPCs, questet. but we gotta build it up, you know? We gotta make you either love them or hate them before you get to that point. Yeah. The next one here is, what happens to existing quests in a player's Szerintem journal if a mindenképpen. node levels before they are completed? Tök jó kérdés. Existing quests, so those are still those are still capable of being completed, right? Once you've Most adopted the kérdezték meg. quest, you're able to complete it regardless of whether or not the node levels. However, that is not Most kérdezték true. meg. That is not always the case for Oh, yeah? certain types of, I believe, and I will double check on this afterwards, but I believe that is not always true for certain steps of the story arc. Aha, tehát a commissionokat elvileg mindig leadhatod, akármilyen szintű lett közben a node, az leadni le tudod. De vannak olyan dolgok, például a sztoriákokban, amik nem biztos, hogy mindig leadhatóak. De ezek ilyen sztoriákhoz kötött dolgok, de a commission-t azt leadhatod akkor is, hogyha, most azt mondta, leadhatod akkor is, hogyha közben level up-olt a node. Gondolom én. Akkor oda mész a táblához, leadod, aztán már más van helyette. Does this require partying up? So does it the element of this that we didn't quite answer is, Akkor you have megkérdezték. to be in a party to share things. Yes, you do have to be in a party to share. Ja, a partiban kell lenni ahhoz, There's no hogy share- meg sharing tudja on the osztani fly, dolgokat, just a tehát ez share mondjuk rate gets egyértelmű. invite What if people. I Oh, you got this. You kick got a somebody car. and then Alright. re-invite somebody and then keep sharing with people? As long as I'm gonna as long exploit as it, they're in their Steven. party. Yeah, I know. As long as they're in your party, you're gonna get a share marker. If you're sharing too much, you're gonna get flagged. No, I'm just Okay. kidding. We'll log people who are sharing too much. Right. We will be logging everything, so there will be an element of this that we can track and look into. Of course, yeah. The next question here is, do lightning abilities do bonus damage in the rain?
Adnak-e, mondjuk a villámvarázslatok bónusz damage-et, ha esik az eső? És igen, yes. Have certain types of modifying buffs to targets within the area of effect for that weather. So, for Igen, tehát example, cold being susceptible to cold-like energy types, and a hideg is, electrical with regards to rain. Like those are the intent of these weather systems. a hideg is kapcsol, és hát erősödhet az adott időjárási feltételek között. Ugye a villámvarázslatok az esőben erősödnek. Jöttünk az altak, hogy gyorsabban fejlesztett terület, mindegynek lesz napi küldje. Ne, ezek nem napi küldik, hanem ezek nem olyanok, mint a napi küldik. The weather event itself, which isn't unique just to this story arc, or excuse me, just to this event. As storm events move throughout the world, they will be accompanied by these types of hazardous environmental features such as lightning. And that's something that I think adds a little bit to the level design or the encounter design. Ezek a különleges időjárási dolgok mindig járnak, de ezt mondta közben is, mindig járnak majd valamilyen veszélyes elemmel, mint például ugye itt ez a vihar, itt a villámok voltak ez. And it was cool to see kind of how one commission can kind of take you throughout the world and mekkora az esély annak, hogy egy commissiont így felvesz, és akkor így elbarangolsz az egész világban, meg ilyen-olyan sztori arc nyílik, meg minden. De mire gondolsz, hogy mi lesz korlátozott? Or in the video as prominently for folks to understand. But the commission boards, whenever they're taking those are quests that will help the node level up specifically. Absolutely, right? Yeah. So let me Hát nem, hát ott a tábla azon mindig van. Az lett korlátozott, hogy egyszerre 20-at tudsz felvenni. Annyi a slot neki. Azt is akarják majd így finom hangolni, hogy mennyit lehet látni egyszerre, hogy például mondjuk ha fejlődik a node, akkor több jelenik meg egyszerre, nem csak 8. Például. Ugye többféle van, tehát vannak a simák, vannak ritkábbak, meg vannak még ritkábbak, ugye sima zöld-kék, mondom lesz majd piros, meg narancsága, meg stb. Hát fogalmam sincs, hogy mennyi van, tényleg. Different interactions that you would do with the node can yield you reputation within that particular node. And the more reputation you have with the node, you get greater access to higher tier type commissions. Minél nagyobb a repud az adott nóddal, annál magasabb szintű, meg ritkább ilyen commissionökhez férsz hozzá, jobb jutalmakkal, meg egyedi contenttel. Látja? Ez jó. Now, the commissions are constantly changing, and they're constantly seeing the state of the world in order to change and present what's available. But you'll see that as we went through this presentation, commissions are the initial seed, and as you move out into the environment, you're going to be presented with side quests that pop up, and those are also predicated on the ezek a commissionok a kiinduló lépés, és akkor ahogy ezek nyomában elindulsz, úgy jönnek majd eventek, meg sidequestek, meg mindenféle area that was brought there as a funnel of traffic from the commission board in the nearby node. And then once that node leveled up as a result of this additional experience, és hogy a node szintet lép a commissionok hatására, az elvégzett commissionok hatására, az megint ugye eventeket generál, meg új, amit az előbb is láttunk, új sztoriákot, stb. Így gyakorlatilag a commissionok az egész rendszer legapróbb, meg legkiindulóbb alapja. But these are going to be kicking off left and right. I mean, all around you as you're within the world, and this is kind of your normal activity state within Ashes of Creation. Ezek mindenféle elérhetők lesznek, tehát ez ilyen normális ügymenet, hogy úgy mondjam. Egy commission nyomában mászkálsz, és akkor mindenféle contentre bukkal. Jó, nézd, hol megidézem. Hát az még odébb van. Az még odébb van. All right. Thank you for az még odébb van. And of course, as with everything here, everything's a work in progress. És most megint elmondják, hogy minden még folyamatban van, nem a végleges verzió. Az alfa 2 sok múlik majd, de sok minden változhat, és többi. Nincs benne még minden.
please head on over to our forums and make sure that És you a share your fórumon feedback lehet over there. The community does véleményt an amazing job putting írni, together these meg reports kérdéseket that we then feltenni, share meg with the development team and go javaslatokat over tenni, with them. stb. And if they have additional Másos. questions, you may see some other dev discussions that come up based on those topics. So definitely give us your feedback. And it doesn't have to be Na, specifically about commissions. It's anything that you saw here that you want to give us feedback on. We are very much taking that all in lehet, de nem and mivel nem doing our best to foglalkoznak. adjust things as we move forward, especially as we get closer to A Alpha te 2. fura ötleteid nem With that, we're foglalkoznak? going to Hát swap on felháborító. over to our studio. Figyelj, írd be őket, sose tudod, hogy mi... Megint elment a hang. Sosem tudod, hogy mi ragadja meg Yeah, bárki absolutely. figyelmét. Well, the studio is kicking off this De hogy nem year foglalkoznak, mindig ott like írkálnak. crazy. We have got a lot of stuff Studio going on. update. This is Mert probably nagyon the sok most minden intensive year we történik. have ever had in the history of the studio. Obviously, we are continuing to work diligently towards delivering on Alpha 2 in the third quarter of this year. Dolgoznak As az we Alpha announced, 2-n. And hiring has been going great. Nagyon jól Obviously, mennek we talked a little bit last stream about the state of the industry. It az continues to interjúk not be a great state for the az új industry. And emberekkel. again, our hearts go out to those individuals. But what I will say is this. I have been through a number of interviews over this month for people joining the team, and we are Sok very close to passing the interjú. 200 number mark for the studio size. Nagyon sok interjút If csinált we haven't mostanában, already, I'm és not sure. nem sokára But elérik a 200 főt. what I will say is something very Az interesting. I durva. actually had an interview. I actually had 2 interviews over the course of this last 2 weeks. Legutóbbi 2 Where hétben volt they 2 olyan told me interjú, that they were laid off from ahol their azt previous mondta company, az illető, and hogy that egy másik some of their cégnél friends who kirúgták, are not developers but are players that were excited about Ashes of Creation és were a pestering barátaik, them akik to nem come and apply fejlesztők, to us de and look at the követik a game. játékot, meg And I érdekli thought, őket a I said játék, to them, azt hey, mondták, if you ever hogy watch our live jelentkezzenek streams, ide. we use our Ha, community to help evangelize ez the tök jó. game, obviously, right? To help kind of spread the word about Sztoriák Ashes lesznek of szerint Creation, globálisak about our lesznek, mindenki studio. közösen tudja, hogy nyilván And nem what a külön-külön great a thing piacok it was lesznek. to see that Azt ugye come full mutatták a circle. You know, there are Kárfini individuals out there who are in need, streamben, and amikor a you Kárfinit guys did a mutogatták. great job. Those of you who helped Amilyen to gyűjtögető support és köszönjük, spreading the biztosan word for Ashes, szólatosan és spreading the jól word for felszerelt Intrepid Mind Studios on your külön social media. Look at Hát that, it came figyelj, full circle. nyilván And we úgy got működik, some hogy ugye mindig amazing candidates who joined the update-elődnek, team tehát over the course of this oda last mész a month, táblához, who are felveszel, going mit to be tudom én, able now to 5-öt, bring their megcsináld, és mire tremendous talent visszaérsz, to the addigra production of valószínűleg már Ashes, újak which is, termelődtek. you know, obviously what we're here to Jó, jönnek deliver és on. abban So szöveget, hogy nem a kudos kérdésre to you guys in the community for válaszolnak. helping to spread Én that word. nem szólnak Additionally, I would say problémáikra. that, you know, we have got a lot on our Nem plate. tudom We've got a lot konkrétan, on our vagy plate. linkelj be We are nekem, légy approaching szíves the end of this egy milestone topikot, with our last amin sprint kérdeztél, jó? Mert nem tudom, hogy mire milestone 9, gondolsz or excuse me, pontosan. for milestone 8. Hogy mit írtak And neked, we've got a ami lot of planning ahead of felháborodtál. us to deliver on our third quarter Alpha 2. And I think, Margaret, there's something you wanted to talk a little bit about, kind of on what to expect Nem with linkel? Hát regards to, akkor you know, the future rákeresek a stuff that we're going to be nevedre. launching Alpha 2 with, Nem tudom, hogy hívnak a because we've been fórumon, getting a de... lot of questions about that. Yeah, I was going to bring that up in the Q&A, but we can bring it up here as well because it is, you know, pertinent to Alpha 2. But basically, we have a plan. So just stick with us. We'll share information with you guys as we go forward. But right now, we're not going to be. We don't want to get people all hyped for what's in Alpha 2 when we're not quite there, right? So we have a cadence in which hogy we will be providing information. But később majd elmondják, hogy mi lesz az Alpha 2-ben, meg lesz, van tervük, meg minden, de egyelőre még nem mondanak semmit, mert majd akkor beszélnek mindenről, amikor biztos. Amikor meg lesz, hogy mi lesz az induláskor benne, akkor azt is nyilván mondják, és ugye most megint elmondja azt, hogy egy hosszú tesztidőszak lesz, tehát az elején nem lesz benne minden, hanem ugye folyamatosan kerülnek majd bele a dolgok, amiket újak, és azokat tesztelni kell. For the smaller ones, we'll have smaller patch updates, but for all of the updates, we'll always give you guys patch notes for those. They'll just be mindig lesznek displayed patch in different ways. So notes, for the big ones, you'll see mindig lesz news posts. patch For notes, the smaller meg ones, you'll ugye see those lesz több probably kisebb through the update, forums or nyilván the lesznek community leállások, site amikor that nagyobb we'll be update-eket doing those csinálnak, in. stb. Probably in a couple different Ez egy places. ilyen But making sure that lesz. all of that information is available to you all as we move forward, especially for our Alpha 2. De ezekről ugye mindig testers. adnak infókat. Yeah. So Yeah, stick so with that's us. the update. Yeah, and there will also be other things that we're sharing. I know the community team has a lot of really cool community Lehetnénk programs hallani that a they want to run during programról, Alpha 2 as de well. úgyse. So even if you're not part of Alpha 2 in the sense that you don't have a key or you're not able to really like play yourself, there will be lots of ways that you can engage and watch. Obviously, people will be streaming. There's plenty of content that will be available to you. People will be making YouTube videos. We're going to be working with content creators.
I know that content creators keep asking us when we're going to be sending out invitations. We will share that information as well. Ja, igen, most mondta éppen, hogy ugye folyamatosan kérdezgetik nálunk, hogy mikor küldik meg ki a meghívókat. Hát majd azt is majd szólnak. Majd szólnak, amikor elkezdik. Those invites will go out in groups, and then we will slowly get through everybody. But our goal is to respond to everybody. Stephen really wants us to, even the people who aren't able to make it into the program, we want to give them reasons why. And primarily the reason it's going to be why is that you're not making content. So really our goal is that you should be making consistent content. We aren't looking for just only the big streamers. We are looking at anybody who's Ja, ugye, hogy most azt mondja, hogy ugye mindenkinek majd válaszolnak, mondjuk azt megnézem, mert egy pár tízezer jelentkező van, hogy azt is megírják, hogy miért nem kerülsz be a programba, nem kerülsz be. Azt mondja, hogy az elsődleges ok, amiért nem fogsz bekerülni, az az, hogy ha nem csinálsz contentet a játékkal kapcsolatban. Igen, mert ugye sokan jelentkeznek, és akkor addig majd nem csinálnak semmit, amíg nincsen játék konkrétan. Hát, ja. We did a huge campaign that was a bunch of, giveaways for Alpha 2. So stay tuned for those things. If you're not following us on social, we're at Ashes of Creation in all of the places. We share that information for you all. So, next one, make sure you keeping your eyes. Ja, hát kéne, csak ugye most már csomagok sincsenek, hogy nagyon lehessen. Miről? De megint felveszi a maszkot. By the way, I just want to give a shout out. Yes. Can we give a shout out for this? Yeah, go for it. Attention, we are being followed. Shall I dispatch the welcoming drones? Bányai Szopofántom, köszönöm szépen a követést. Hello, hello. Yeah. Sent in this awesome mask, and for those of you who might recall, if anybody in chat knows where this mask came from, does anybody know in chat where this mask came from? This mask came off of one of the NPCs, our shaman goblin. Ja, igen, az Shaman Goblinnak a maszkja. Individual recreated it. What was it? Do you have their name? Do you know their name? Aki megcsinálta. Peter to get back to me. Oh, Peter, got it. And it is really, really cool. Pockets art. Pockets art. Oh yeah, so my gosh. They had posted on the forums their creation process, and they had messaged me on Discord and said, hey, I really want to send this to Stephen. And if you guys noticed, we had a clip of Stephen saying, he's like, because I was like, I would wear that mask. I hope that we can make that be a player one too. So when you kill the shaman, maybe you have a chance to get one or a named one. And I was like, I would wear that. And Stephen's like, I would wear that in real life. And we clipped to him putting it on. I got John to get some pictures of Stephen wearing Elkapták, és akkor Steven mondta, hogy ő felvenné így élőben is, és felvette. Honestly, volt egy kép a Twitteren, azt hiszem. So thankful for all of you. It is really, really cool to see the amazing community creations that you guys make for us. I mean, we have so many that every Friday we share a new fan art, right? Like that is so cool for us to be able to experience as developers. Ja, benne volt a valamelyik pénteki fanartos Twitter posztban is. Just always exciting to see something that Twitter az, nem X. Mindegy, ott. Ugye minden pénteken kiraknak egy ilyen Fan Friday-es... Ja, felveszi. Alright. And with that, we're going to do character art, if we want to switch to that. Ja, mostnak az új artok. De hol teszi a szemüvegét? Nem fog látni semmi. Ez Spyrai. Ez valamelyik csomagnak a izéje? Nem tudom. Nem tudja felvenni. Mondjuk a fülessel nem fog menni, az biztos. Még lenémította magát. Jéhá! Nem tudja a hang. There. Na, észrevette. Okay. I fixed it in the one scene, I didn't fix it in this one. This is our Pyre starting gear. Yeah, they can hear ja, ez a Pyre kezdő cucc. Pretty well. I think it just needs to be, like, the eyes need to be down a little more. There you go. There you go. How about that? There you go. So you can actually see. Better. Okay. We've been showing some of the starting gear as we're moving forward, but obviously if you guys have thoughts okay, and feedback, share them with us. But this is kind of the Pyre. Őzik. Hát azoknak ilyen argancsos fejük lesz, igen. Vagy szar. Ja, argancs, nem tudom. Last time we kind of ended the stream with a little bard teaser. Obviously it was more of a joke, not like our final bard animations and songs. But it was a good joke, actually. It was a joke, but we hope that you all enjoyed it. But we are working towards bard goodness.
So we have a lot of instruments being created, animations for those Bard instruments are gonna be created. hangszerek. We have abilities Vagy and csak things of that alapvetően sort. hangszerek. We had a lot of people in the community that not only liked the meme, but were really interested in Bard. Bard is not traditionally a class that gets a lot of interest, I think. Ja, hát a Bard, mint klassz sok embert érdekel, I igazából. don't even say it's in the top 3 of the games that offer Bard as a class to play. I would say it's definitely not in the top. Na most 3 Summoner most, leszel, vagy Bard? Vagy Bard Summoner, vagy Summoner Bard? It's not in the top 3, but in a few of the games that I have played in the past, they have been pretty prevalent, primarily because song weaving and buffs and things like that are required. So almost every raid has needed them, and I think that is I just think they never come close to tank, rangers, mages, like those Hogy meglepődtek, hogy milyen népszerű, vagy milyen sokan érdeklődnek a Bard után. Képességtől függ? Jó, mindegyik egyébként, biztos mindegyik jó lesz. Leveszi. De sokáig bírta. Nem lát semmit szerintem. I'm sure we'll make a social post about it, asking you what kind of Bard instruments you'd like to see. Ja, majd kitesznek egy ilyen kérdést valahova, hogy milyen Bard hangszereket szeretnék látni. Ez egy veg armor. Usability at some point. Oh yeah. Did we show off the Carfin yet? I'm saving that one for last. Oh, okay. Good call. Good call. But it is next up. So the next one is the Carfin set. And this is the Carfin light set. So there will be other sets that are Ez egy set, de lesznek majd nyilván más szettek is. Yes. Ó, Carfini robe, de menő, az anyja. Ez NPC robe, vagy kicsit olyan kukruszkános hatás. De ez valami bossnak a cucca, nem? Hogy vannak ezek? Oh yeah, that was a concept. I think Lloyd did the concept. Who did the model? Az anyja. I didn't put them in this week was a chaos for me. Ez So nagyon I menő. didn't get the art. And we had some VPN stuff with VPNs being up and down, so I was kind of rushing for the art stuff. So this is a set of robes that you can acquire. De azt meg lehet szerezni. Progression within the Tower of Carfin. Carfin toronyban, ahogy haladsz előre, ezt a szettet meg lehet szerezni. It looks pretty awesome. And then we have the turntable as well, so you can see it. Ez nagyon durva. And by the way, there's one thing there. Ilyen nekrónak micsoda izé ez. Tudsz már például. Early on, because we incorporate, as you guys know, cosmetics as a part of our monetization strategy. Obviously, no pay to win, no pay to convenience, but we do offer a cosmetic marketplace and intend to for launch. This is the quality of in-game. Ugye nyilván lesz majd a játékban is shop, ahol lehet skineket venni. Na most ezt, ilyen minőségű az, amit meg lehet szerezni a játékban. Tehát ugye mindig mondták, hogy a játékban megszerezhető cuccok nem olyan lesz, mint a nem is tudom melyik játékban, talán azt hiszem a Black Desertben volt olyan, hogy a menő cuccokat megvehetted annyiért, mint magát a játékot a shopból. A játékbeli armor meg ilyen 30 szintig ugyanaz, meg ilyenek. De ugye megszerezhető armor is tök jól néz ki. Meg a megvehető armor is tök jól néz ki. És ugye egyiken mint nincsen a stat a boltosban, szóval az csak tényleg ilyen kozmetik. De amit megszerez a játékban, az is baromi jó. Szóval... Ez jó. Itt használtam karakternek nekem van. Mármint, melyikre gondolsz? Yeah, you worked hard for that. We understand. I think, especially Steven and I, we're huge competitive gamers. We want to be able to show off the work that we've done. Ez nagyon menő, ezt sosem láttuk szerintem, ezt most adják először. Ott vannak a kristályok, a kis korrupted kristályok, a válvédő, meg ott a karvédőjén, vagy a karteten. Válnak meg idéző. Miért haszontalan? Summoner meg haszontalan, meg a Bard haszontalan, ez kizárt dolog. Egyáltalán nem haszontalan. Ez volt az art update, de ez nagyon menő most ez a cucc, ez tetszik. Tök jó. Nem mint hogyha illene bármelyik karakter koncepciómhoz is, mert nem, de tök jó lesz ki.
Kérdések. But hey, you know, those people keep the lights on sometimes. We do need the income Sokat coming in kasztok, from és that nem stuff, but we gyűjtönek also eleget. want it to Honnan tudod, be, hogy mit fog csinálni? Egyikről sem tudunk semmit. making sure Yeah. that Egyikről was sem tudunk funding- semmit, I was X-Mix. funding development studios long before I started one. it's really funny because I've worked at a few different companies, and there was like people who had spent in the millions on cosmetics, and it's just amazing to me that I'm just like, why? Like, you're not even wearing in-game armor ever at that point. Like, you just have you purchased no. everything. Of course, we have some questions from you guys on the forums, and this will be wrapping us up today. If you don't know, we always put up a Q&A before the stream, so Hát majd meglátjuk, hogy itt tell you milyenek the lesznek. topic, Nem we give you tudni the előre, Q&A. mert nem tudunk róluk Be sure semmit to make sure tényleg, that you fill szóval. that out. That's another way for you to ensure that your Csak ilyen question gets tippek answered live vannak, here on de the majd screen. meglátjuk. But this first one is from talents, and they want to know about armor appearance. Speaking of, because that's a great Az tangent. almarok megjelenése. We have, since a single armor set will look different on each race, how will we have large varieties of in-game achievable gear for each race if we have to make 9 different looks for each set? Na szóval, hogyan lesz Well, sokféle our elérhető approach külsejű to- páncélszett that's funny, a we got különböző this question. fajoknak, hogyha mindegyik That is szettet 9 verzióban kell megcsinálni, mert ugye the mindegyik approach szett for máshogy that fog kinézni is to a 9 create, fajon. a Tehát mindegyik szettből 9 verziót um, kell csinálni. Tehát az a kérdés modular lényege, hogy piece hogyan set lesz így for armor elég creation. variációs And the lehetőség way we arra. achieve that Tehát ugye is mindent by 9-szeresen kell megcsinálni. 2 steps. So on the modeling side, each race has these Modellezés szempontjából geosets, minden basically, where you're fajnak meg lesznek creating a pieces of the armor for heavy az ilyen plate armor, for medium, for rogues. részek, amik And you get különböző to grab típusú those modular armorokra, pieces and mix and match as design makes a request for a armorokhoz particular valók, set to the art teams. So és design comes along and they say, hey, we have a theme for a set that we want to create. So let's use Carfin in that example. And that theme from design's standpoint is going to include color. It's going to include materials. It's going to have an etymology for the set, right? To kind of give a background. aha, So that tehát they can ugye incorporate certain tehát types az, of hogy milyen attachments. fajhoz tartozik az armor, You az know, whatever egy, they azt want to például a include on the art színek side. döntik el, Then the vagy a character színek, team says, a okay, fajokra jellemzőek a let's színek, take akkor a our különböző base ilyen sets of motívumok, az geo and let's anyaghasználat, mix meg and hasonló, match those pieces to create és the ugye Carfin ehhez set, and vannak then we're going to ilyen do a material részek, pass on it, and then we're going to do a color pass on it. And that way we have a lot of essentially pieces of the puzzle to create these many different unique sets. Now, és mondjuk például egy karfini szetnél különböző ilyen elemeket kicserélnek a különböző fajokra jellemzőre, és akkor we can grab the pauldron from és the human akkor, set és and put akkor it onto the Beck representation. So, and the end már game is there is that we többféle, have gyorsan a többféle particular verziót set, lehet for example, kreálni. Carfin, and that Carfin is being communicating the theme. And when you don the armor for the Carfin set, you've acquired the Tehát Carfin például set and you put Carfin it on, it is szetnél a going to Carfin look adja magát a Beck if you're a témát a Beck. It is szethez, going to look Kalar if you're a Kalar. But it is still going to have the identity and the theme of the Carfin és akkor set. mondjuk például tehát a Carfin szett, mint Carfin szett úgy ránézésre, az megmarad akkor is, hogyha bármelyik fajhoz tartozik, csak az egyes ilyen elemeket cserélik ki, amik a fajra jellemzőek, vagy fajokra lesz jellemző. Egy megjelenés, ami arra a fajra jellemző, van több beszélni. Or the node's affiliation with a specific social organization. Wow. Do we You have know, a very bug in the specific. office? No, this is so funny. Like I was just talking about this a few days ago, Chris. One of Chris is over there on an alt. I know Chris is like, let me ask this question. Yes, the answer is yes. Nodes will reflect the theming that the node has, and that theming can be influenced by things such as the identity of the node from a node type perspective. What social organizations, what religious organizations, even what policies. Node külsejét ugye alapvetően maga a node-nak a típusa határozza meg, akkor a vallás, ami ott van, a különböző rendelkezésére álló ilyen identitás, vizuális elemek, vagy vizuális identitási elemek, és akkor így ezekből húzza ki azokat, amik éppen nekik valóak, és akkor úgy fog kinézni. Mi? That is currently not an intended system that's facilitated within the game. Nothing's stopping, obviously, players from keeping their own notes of individuals with whom they want to remember.
Yeah, your hit list, or even your good list, right? Like I Sátánisták leszünk. remember a particular occasion back in a game that I played where I was in a tower. It was called Kruma Tower, and at a very low level, I made friends with a particular prophet who would give me buffs anytime I would come in. And I remembered who that prophet was, and later I saw in Shout. This was probably like months later, and I moved obviously away from Kruma Tower. Months later, I saw in Shout this prophet was getting accosted by other players within an area called the Dungeon Valley Cave. And I went to her aid because of that reputation, that relationship that she had built, right? That's the unique aspect of MMOs. And that spun off a whole war that lasted years on that server just because I went there to help her. But Did obviously, you go there, or did you bring like a posse well, with I you? brought my guild with me, and then we helped her, and that caused a war that There lasted a you long go. time. That's Yes. Na most ez ilyen But no, we will sztori plan to volt have arról, hogy in-game tools egy to kind of játékban egy provide that játékossal így tracking. ilyen kapcsolata Instead, volt, hogy you ha will be valaki, ha expected éppen to találkoztak track valaki, that mindig kapott yourselves. tőle egy buffot, és All akkor right, and the next jó one idővel is később, from amikor Sparrow. az illető segítséget kért, mert megtámadták, akkor ő vitte az egész klánját, hogy segítsenek neki, mert ugye emlékezett rá, hogy ő volt az, amitől mindig kapott buffot, és ebből egy ilyen server-wide háború lett, ami sokáig tartott, mert hogy ugye but may not igen. have access to Alpha 2. Hogy tényleg is We lehetnek, intend itt to is lehetnek provide ilyenek. character creator access, but that will likely be closer to beta or launch. Yeah, for now it's going to focus on the people who have purchased access and are Tehát helping már us nem things. lesz elérhető a So keep that in karakterkészítő mind. But we do have a plan előtte? of Az nem putting jó. the character creator Ugye addig out az early volt, for our hogy a Alpha 2 users, karakterkészítőt so kiadják az please Alpha stay 2 tuned for előtt, hogy information lehessen vele regarding that. mahinálni, de That most testing might be már starting very soon. nem Yes. a helyzet. Always keep an eye on your A béták emails, make előtt sure vagy a that we megjelenés don't előtt get put in your inkább. spam box. Hát ezt So that if you buktuk. get an email Pedig from ez, us, ez you know it's that. erre But we'll pályáztam, also hogy ezzel share, majd elszórakozunk egy csomó other ideig, de places hát to make sure people know that we have some nem, emails. nem fogunk, legalábbis most még nem. 117 is asking about harvesting Szomorú. bosses. Can only one gathering Hát ez van. artisan harvest resources from a single boss, or can multiple different artisans harvest different parts from a boss for different resources? For example, a lumberjack gets a special wood from Tumok's tree weapon, while an herbalist gathers the flowers from that same tree weapon, etc. So we don't have the concept of like Egy bossból harvesting the különböző bosses. szakmák képviselői NPCs különböző follow dolgokat a lootolhatnak el. reward table Hát format ilyen where nincs. those reward tables are global. They're not unique Tehát ilyen to globális particular players, right? So jutalomtáblák vannak, once nem the pedig NPC is vanquished, egyéniek. you have És hát, access to the loot container hát that is nem its corpse, and it has a static szakmákra value bontva, of meg either hasonló. materials or items that get dropped, and whatever the party loot settings are that you might be a part of, or if you're a solo player, you will be able to recover those things. All right. Next up, we have from Ace1234 wanting to know about character stories. What is your vision for the overall player story when comparing the Hogyan fog more működni a emergent karakterek personal stories története? versus the more curated story arcs? I'm sorry. Say that one last time. One more time. What is your vision for the overall player story when comparing the Tehát more hogyan kapcsolódik a emergent saját personal történetünk majd a stories versus nagy the more curated story sztorikhoz? arcs? Yeah, absolutely. So all the narrative keeps in mind, what the meta narrative is of the server, right? And that's something, we have generally kept Hát relatively úgy, close ahogy to be van chest. állítva, It's something that we don't want to hogy be spoil. lesz állítva a csapatban, úgy Leading up lesz to our testers jutalomoztás, participating de in olyan nem Alpha 2 lesz, and hogyha beta and te, eventually launch. mit tudom én, It is, favágó vagy, akkor however, neked más loot van true azért, that mert there is a favágó vagy, meta mint narrative hogyha, that mit exists tudom within én, Ashes. There is a fegyverkovács purpose vagy, why érted? you Nem are úgy, on nem ez Terra alapján again. lesz. And the Meg supporting narrative jelenik meg a loot. structures are there to reinforce what that meta narrative is. So players will have insight to that as they Hát, hogyha a travel csapatodban and az van adventure beállítva, within the world. akkor az lesz. All right. And Roni Scaponi wants to know about summoner stats. Attól függ, hogy Will hogyan summoners beállítva. want to build Csapatvezető, different hogy állítja be. stats when playing as either a DPS, healer, or tank role? Yes, it is important that summoners understand the role they're trying to hybridize into, Summonerek. as that decision might Fontos, hogy influence megértsék, hogy milyen the szerepet stats akarnak they want to betölteni, spec for. és ugye ez alapján milyen statokra And then Gizmo wants to know about specializálódnak. quest Low drop rates for quest Segítesz items valakinek, can nem fog sometimes feel semmit bad. kapni. How do you plan on Mármint creating quests mire with lower drop gondolsz? rates?
When Ashes of Creation may have a system that incorporates dynamic and reactive environment and monster population balance. So how do we incorporate on? So let's how say do you we have a intend- quest and it requires some drops off of minotaurs, Yes. and it is a rarer drop rate or low drop rate. How are we going to handle those situations? Or do we Ja, mi intend lesz for akkor, those hogyha egy those questhez types of olyan, situations? We mondjuk intend mobokat for kell those ölni, amik types of ritkán jelennek situations, meg. right? I mean, when you think about Vagy the ritkán reward dobják loop, az adott dolgot, amit össze Somebody kell else just szedni. like, just farm. Yeah, I was Csak gonna say, farmolni no. kell. When you think about those reward loops, De nem you know, nagyon. scarcity is obviously Nem, what nyilván can nem fognak drive nagyon the mondani még excitement semmit. or the dopamine response when that success is had. You know, if something is easily attained, then the importance of attaining it is obviously diminished. Ugye az, hogy ha where valamit it könnyű makes megszerezni, sense akkor for az nem us annyira to fontos. ensure that certain drop rates Vagy a fontosság annak, are hogy not megszerzed, az nem olyan, menial, az right? We az don't want csökken. people to, you know, farm just for the sake of farming, so to speak. Azt nem akarják, hogy farmoljunk csak azért, hogy farmoljunk, Exactly right. There is a when you're hanem spending time, you are advancing in some vertical, some progression path, right? However, hogyha farmolsz, that's akkor azt that is valaminek again az to reinforce the érdekében fact that teszed, there will be vagy very ez a rare céljuk, drop table hogy valaminek az items, érdekében right? tedd, például And we mondjuk want to fejlődsz ensure valamit, that valamit scarcity is fejlesztesz például, preserved, so the importance of attaining the thing feels good. I mean, that's why we és farm raid bosses, right? az We a wanna cél, get all hogy the az loot off the loot bárminek a table, get megszerzése everybody az geared jó up to go érzés do it legyen, in tehát your ne az, hogy build. odamész és That is dögunalmas great. és And that tök könnyű és It minden, touches és something tangential actually to that as well, which is that adventuring is not easy in Ashes. Our intent when we actually a kalandozás az nem könnyű a focus on játékban, vagy nem balance, egyszerű, még nem which we veszélytelen. haven't really done too much yet, but we will here in the very near future. The intent is that encounters are difficult. Az a céljuk, hogy minden ilyen összecsapás az nehéz legyen, It meg a is világ not veszélyes a legyen. cakewalk Tehát to nem egy ilyen progress within pákás Ashes. menet a And fejlődés a that játékban. fact reinforces when you get the scarce drop that you will És feel ugye a ez difference in your támogatja performance azt, in that hogyha environment, kapsz egy right? ritka lootot, akkor annak örülsz, meg Naturally, az Ashes jó is érzés, going to meg gravitate towards a eredménynek more érzed, meg minden. difficult gameplay loop when it comes to adventuring and combat. Yeah, and you want that fat loot so that it gets easier. Well, for that marker. The next question here Pénzért farmolok. is Az nem jó megoldás, nem fogsz annyira pénzt kapni a farmolásból, elvileg. Az nem lesz olyan jó módszer rá, a pénzhez akarsz jutni. if successfully taken over during a journey from one node to another. No, there is no limit. A caravan can be destroyed. That caravan can be destroyed. The caravan thereafter could be destroyed. The driver of the caravan can be killed and commandeered and you know done as many times as is permitted through the situation that is player driven. All right. And our last one here is from Grundle about Ja, olyan nincs, hogy megöltek egy caravans. karavánt, és akkor a következő az meg valami védettséget élvez, hanem akárhányszor el lehet kapni, akárhányszor meg lehet ölni a hajtót, akárhányszor szét lehet lopkodni belőle a dolgokat. Szóval. Sure. So the trade-off between the mule capacity and the caravan is really what A is karavánok at risk, right? meg az összvérek közti kapacitása közti különbség az elég nagy. Cargo capacity that's available within a caravan system because we have certain crate sizes of which only the smallest crate size can be leveraged with a mule. Ugye mindenféle ilyen cipelhető dolgoknak többféle méretük van, és ugye az összvérekkel, és hát az ilyen hátason szállított áruknál csak a legkisebb idézőjelben dobozt lehet vinni, és ugye kevés hely is van benne. Tehát, hogyha te ilyen, mondjuk tényleg valami crafter vagy, és el akarod adni a cuccaidat, vagy bármit el akarsz adni máshol, vagy bárhol, akkor nyilván itt tudom, hogy hülyeség, hogy te mondjuk összvéren akarsz szállítani valamit oda az új helyre, ahol eladod, mert semmit nem tudsz szinte magaddal vinni, meg hát nem is
fér be like the sok answers. If minden, you don't, szóval give us your feedback on that a too. karavánokra nagy szükség We are lesz. always, taking in that your thoughts on everything. And of course, you can head on over to No. our forums.ashesofcreation.com and submit your feedback over there. We did a caravan video for those because we have a lot of caravan questions right there. If you didn't know, we did a caravan PvP live stream last time. You can check out all the content over on our YouTube channel over there. Follow us in all the places. We are Ashes of Creation everywhere. And if you head on over to our... Oh, go ahead. I was just going to say, we also have one additional update, which I believe that you guys released something on the community side, which was our minimum spec and recommended spec. Ooh, yeah. Our KB article for our min and rec spec have been updated. De hogy for nem, Alpha sokan 2 fogják használni. specifically. So that will change as we get closer to betas and launches, and you will see that progressively change. But that information is available to you guys if you head on over to our support page and check that out, support.ashesofcreation.com. And that has, if you type in min rec spec, I'm sure maybe someone can post it in the chat too, so you have the link really easily. Ja, csak levágta a helyet, mert That is eszembe what jutott, we mi are a aiming furcsa rá. for Alpha 2, so you can kind of preliminarily prepare yourself for that if you are part of the Alpha 2 playtesting. Yes, and I just want to give a quick shout out to our team, specifically tech art, environment, and our engineering teams. They are overhauling Köszönjük különlegesen a performance-related work over the course of this last month, as well as next month and the month thereafter in az preparation for árt Alpha 2. tímeknek. You guys should see some significant gains in the demonstrations that we continue to provide leading up to Mert Alpha 2 with regards kezd to sokkal that jobban work. kinézni a And játék, mint in hogy kinézett. addition, Bár se volt olyan ronda. Chris, Gabe, John on the environment side Ezt are el kell dönteni minden undergoing some kereskedőnek, hogy megéri neki, vagy significant nem. lighting changes, which are going to impact and influence the Ezt mindenki visuals of eldönti the game. magának. Resubscription received. Thank you for renewing your Class 2 access. I just want you guys to know Gravity, that köszi szépen when az we új talk előfizetést. about how Hello. things are still a work in progress, this particular endeavor is likely going to have the most impact on the visuals of the game as they continue to work on lighting. That's going to be a És a switch fényeken that we is flip when erősen it's ready. dolgoznak, szóval Minus the pun, I apologize. az nagy hatással lesz majd a látványra, for how the mert, world looks and their work that they're doing. So just want to keep you guys mert nagy abreast of that. hatású. It is exciting És times. amikor bekapcsolják, akkor úgy minden más fényben fog feltűnni szó szerint. We are very excited for that. And of course, Szia, if Gravity, you head on ide értél a over to végére. our YouTube channel on our Ashes of Creation for this February development update, if you leave a comment, subscribe to us, make sure that your subscription is live for us, because you can subscribe privately, which makes it so that we can't see that you're subscribed. And we will spotlight you as a potential comment, and you may see your comment at the beginning of our stream as we do all of our reminders. And of course, we want to do a thank you very much to all of you for joining us. We appreciate your time that you spend with us every month. Nem volt rossz, igazából azt, And of course, your time giving us feedback azt and all of mutatták that. meg, hogy We really, hogyan, really appreciate it. And as Steven hogyan said, indulnak ki a nagyobb sharing our dolgok abból, job, hogy a nódok application fejlődéséhez positions, we felveszel really ilyen like, kis apró feladatokat, mint it amiket does a, nem tudom, a actually neveld-del affect us when you játszottál. share those things out, because other Ott lehet developers látni see ilyen, those van egy things. tábla, So és if akkor you ott see a elvállalhatsz ilyen kis position that's feladatokat, hogy mit tudom én, available, ülj you meg think X farkast, someone meg who maybe has just recently menj el got ide, laid off, meg or szedd össze maybe azt, still és have their akkor job, but you think that they would be ezek amazing vezetnek assets to tovább us, share mindenféle that eventekhez, meg information. We have some more mellékköztekhez, meg jobs coming up on hasonlókhoz. our site as well, so stay tuned for those as we progress throughout the year. And of course, Scott, Tony, and Tyler for Hát csak egy ilyen joining tábla, Steven in the gyakorlatilag game. We know that hirdető it's tábla, ahol fel stressful lehet being venni on. a They're az not ilyen on kis camera, but like apróságokat, és when akkor you're being streamed, it is a stressful situation. így Not becsatornázták every azt, hogy a developer is, nódok you know, környékén ready for that. éppen And they always say farmolsz the valamit, reaction becsatoláznak and ilyen the kis love from feladatokba, the és akkor community, the ezekből glowing épülnek response, fel that's a... what we live for. Yeah, Ezekből it's indulnak pretty ki awesome, a but I know it can also nód be környéki very, eventek, some meg people get nervous események, about it. meg Steven's sztorik. like, I'm not nervous. Oh no, I'm definitely. I know, me and you chat before, we're always like, all right, I'm nervous about this one. But I feel like today I was not very nervous. Yeah, no, not at all. Yeah. Ja, hát nem But nem of rossz. course, and Stephen, for your time, we appreciate it. Thank you all for joining us. We hope that you stay healthy Nem rossz, nem and rossz. safe, and we will see you all next month for another exciting development És majd a update. következő hónapban lesz valami, amiről mi nem tudjuk, hogy mi lesz márciusban. No. Ugye ez nem volt egy látványos stream meg videó, de viszont érdekes volt a rendszer, szerintem. Mert tényleg az, hogy felveszel egy ilyen farkasölős kis commissiont mondjuk, és akkor utána mellékvesztekkel, meg mindennel ki tudja, hogy hol lyukadsz ki a végén. Meg ugye, ahogy fejlődik a nód, mi jelenik meg. Hát majd teszteljük az alfa 2-ben, aztán meglátjuk, hogyan működik élőben.
Hát levágott a haját, meg most nem volt úgy kikenve. Meg talán dolgozott egy kicsit a fények, vagy más fénye is volt, nem tudom. Nem volt úgy kipestve. Nem lesz, hogy minden base van open ezeket. Igen, szóval nagyjából igen, X-Mix. Nagyjából igen. No de. Dispatch stream? Mi az, hogy dispatch stream? Azt én is szólom. Azt én is arra, hogy vártam, hogy még az Alfa 2 előtt itt elszórakozunk vele egy csomót, de hát nem. Hát majd lesz előbb-utóbb, aztán kész. Oké, megnézem majd, köszi. Viszont megyek etetni, mert már itt palota forradalom van lassan. Köszi szépen, hogy itt voltatok, és akkor március végén lesz a legközelebbi stream fordítós. Csak nem történik valami extra esemény, mint például spot test. Bár azok valószínűleg NDA-sok, szóval mindegy igazából. No, sziasztok, további kellemes estét, köszi szépen még egyszer, itt voltatok, és köszi az újra előfizetést. Gravity-nek, illetve a követést. Kőbányai Szopófantomnak, hello, bár nem vagy itt. Sziasztok!